Pannon Televízió híradóját látják. Acél Réka vagyok, főbb témáink néhány mondatban. A rendőrség megszüntetné, a politikus folytatná. Pécsi ingatlan csere és hűtlen kezelés. Több mint 800 ezeren tartoznak a NAV-nak. Adószámla értesítőket küld a hivatal. Megújult a Szentlőrinci Arany János óvoda. Energetikai korszerűsítés a Kisdedóvó intézményben. Becsengettek, megkezdődött a tanév az általános és középiskolákban. Megszüntette a tolnai rendőrség a pécsi ingatlancsere ügyében indított nyomozást. A Mandulás Camping és a Volt Bőrklinika cserélt gazdát az önkormányzat döntése alapján. A feljelentő, jelenleg önkormányzati képviselő szerint ezzel azonban még nem zárult le a jogi folyamat. Bűncselekmény hiányában szüntette meg a nyomozást a Tolna vármegyei rendőrfőkapitányság a Volt Mandulás Camping és az egykori bőrklinika épületét érintő ingatlan csereügyében. A nyomozás megállapította, a pécsi önkormányzat kellő vagyonkezelői gondossággal járt el, a felek között értékarányos csereügylet jött létre. Ez olvasható a pécsi önkormányzat közleményében, amit szerkesztőségünkhöz is eljuttattak. Az ügyben annak idején különösen nagy vagyoni hátrányt okozó hűtlen kezelés büntettének gyanúja miatt tett feljelentést Körömi Attila. Ő azt mondja, korai még azt hinni, hogy ezzel vége az ügynek, lesz folytatás. Szándékom szerint lesz. Egyébként én meg sem szólaltam volna most, tehát hogyha a város, a Volt Mandulás Camping és a Volt Bőrklinika ingatlan csereügyletéről vel kapcsolatban benyújtott ügyészségi beadványomat lezáró nyomozásról nem ad ki közleményt, akkor én nem beszéltem volna erről, azért, mert nincs vége az ügynek. Ugyan a Tolna vármegyei rendőrfőkapitányság a nyomozást megszüntette, de ez még nem az ügy lezárását jelenti Körömi Attila szerint. Felülbírálati indítványt lehet tenni, és nekem ez a szándékom, ugyanis az indoklást elolvasva lettem figyelmes olyan dolgokra, amelyek alapján azt gondolom, hogy nem vették figyelembe az általam a bejelentésemhez és a bejelentéseimet megerősítő kiegészítéseimhez csatolt bizonyítékokat, melyek belső városházi dokumentumok, tehát hogy ezek komoly iratok. Az indoklás nem tartalmazza, ezek cáfolatát egyáltalán nincsenek megemlítve, vagy megindokolva, hogy ezeket miért nem vették figyelembe. Ilyen például, hogy a terület tulajdonosát, az Amandula Kft-t még 2021-ben hiába szólította fel a terep rendbetételére, a veszélyes hulladék elszállítására, romeltakarításra, a polgármester ezt nem tették meg. Ezt később közpénzből az ingatlan csere 2022-es októberi elfogadás után kezdte meg a pécsi önkormányzat. Eddig ez közel 20 millió forintba került, de még nincs vége a munkának, mondja a politikus. Fenntartom, hogy a csere ügylet aránytalanságot mutat a két ingatlan értékében is, azt is fenntartom, de ami számomra kimerem jelenteni kézzelfoghatóan bizonyítható, hogy az az állapot, amit ott az Amandula Kft. Eltűrt, létrehozott, hagyott, körbekerítetlenül a Mandulás játszótértől 20 méterre, ott az északi részét parkolónak is használták az emberek, az kizár dolog, hogy azt nekünk kell megfizetni pécsieknek, annak a rendbetételét, amit most a Biocom Kft. Végez a polgármester megbízásából. Tehát ez számomra skandalum. Mint ismert, 2022. októberében hozott határozatot arról Pécs önkormányzata, hogy a Volt Bőrklinika ingatlanának tulajdonjogát cserejog címen átruházza egy, a hírek szerint az MSZP-hez köthető befektetőre, cserébe a Volt Mandulás Camping területéért. A cég további 200 millió forintot fizetett különbözetként az önkormányzatnak. Az ügy előzménye, hogy lakóparkot tervezett építeni a Mandulásba a tulajdonos. Ezért kérte a terület átminősítését az önkormányzattól, hogy építési területet alakíthasson ki, közműveket vezethessen be az addig védett erdőbe. Ez végül olyan civil és politikai felháborodást keltett, hogy a városvezetés előállt az ingatlan csere ötletével.
Legyen öröm az iskolakezdés! Ezzel az elnevezéssel hirdette meg a Pécsi Egyházmegyei Katolikus Caritas idei adományozó programját. Ebben hátrányos helyzetű családok gyermekeinek nyújtanak segítséget az induló tanévhez. Egy több ezer forint értékű vásárlási utalványt is adományoznak a rászorult érintetteknek. A tanszergyűjtés szeptember 15-éig tart. Az itt látható tanszerek, iskolatáskák csak egy részét alkotják annak a mennyiségnek, amelyek adományba mennek a rászoruló családok gyermekeinek. A Pécsi Egyházmegyei Katolikus Caritas idén is szervezett gyűjtési akciót az érintett iskolások részére, mondta Besenci Zsolt igazgató. Ebben az időszakban nagyon sok családnak nehézséget okoz a megélhetés mellett az, hogy még plusz hozzá rakódik az iskolakezdéshez kapcsolódó plusz költségek és feladatok. És ebben a helyzetben próbálunk mi segítséget nyújtani különböző módon. Ennek egyik része az, hogy tanszer ajándékokat, illetve iskolakezdéskor gyűjtünk olyan adományokat, amit a családoknak átadunk. A segítségnyújtás másik módja, hogy iskolakezdési utalványokkal támogatják az igazoltan rászoruló családokat. A Caritas csoportok közreműködésével térképezzik fel, kik kaphatnak ilyet, tette hozzá az igazgató. Ebben az időszakban nagyon sok családnak nehézséget okoz a megélhetés mellett az, hogy még plusz hozzá rakódik az iskolakezdéshez kapcsolódó plusz költségek és feladatok, és ebben a helyzetben próbálunk mi segítséget nyújtani különböző módon. Ennek egyik része az, hogy tanszer ajándékokat, illetve iskolakezdéskor gyűjtünk olyan adományokat, amit a családoknak átadunk. Az adományokat a Pécsi Egyházmegyei Katolikus Caritas szeptember 15-ig várja a felajánlóktól. Rövid híreink következnek. A felmérések szerint a megkérdezettek többsége egyetért az okostelefon használat iskolai korlátozásával és az ezzel kapcsolatos rendelettel, mondta a Belügyminisztérium parlamenti államtitkára kedden Budapesten. Ritvári Bence közölte, az osztályteremben tanítási idő alatt a készüléket csak akkor lehet használni, ha az kifejezetten a tanórát segíti. Ezt a munkát a kormány is erősítette az elmúlt időben, tette hozzá, hiszen 450 ezer laptopot osztottak ki a diákoknak, az idén pedig további 100 ezeret osztanak ki azért, hogy minden diák készségszinten megismerje a különféle eszközöket és a tanulás szolgáló tartalmakat. A legutóbbi felmérések szerint az alsó tagozat esetében a megkérdezettek 94%-a, a felső tagozatban 89%, míg a középiskolákban 73%-a támogatta a mobiltelefon használatának tanítási idő alatti korlátozását, ismertette Rétvári Bence. Kettől a kisebb komp szállítja át az utasokat és a gépkocsikat Mohácson a Dunánál, ám a jóval csekélyebb befogadóképességű hajó sajnos nem minden esetben tudja fogadni azokat, akik egy-egy menetrend szerinti járattal igyekeznek elérni úti céljukat, közölte a Mohácsi Városgazdálkodási és Réfajúzási Nonprofit Kft. 10 évente kötelező elvégeztetni a kompok úgynevezett parti szemléjét, ami azt jelenti, hogy a hajókat ki kell emelni a vízből, hogy tüzetesen átvizsgálhassák őket a szakemberek. Ez most a Sziget nevű hajónál vált esedékessé, így kettől a jóval kisebb Liget jár a város két partja között. Az átfogó ellenőrzés hosszabb időt vesz igénybe, ezért várhatóan csak novemberben állhat ismét csatasorba a hajó Mohácson. A kisebb hajóval a 10 tonnánál nagyobb ösztömegű járműveket nem tudják elszállítani, így azokkal kerülni kell. A sofőrök a Bajai hidat vagy a Kiskőszegi átkelőhelyet választhatják. Folyamatosan küldi ki az adószámla értesítőket a NAV. Hátraléknál és túlfizetésnél egyaránt felhívják az adózók figyelmét az egyenlegre. Érdemes tudatosan intézni adóügyeinket, hiszen a tartozás kamatozik, a túlfizetés pedig elévülhet, ha rendelkezünk róla. Hívja fel a figyelmet a Baranyai Adóhivatal sajtóreferense. Folyamatosan érkeznek az adószámla értesítők az adózókhoz. A NAV a magánszemély és az egyéni vállalkozó ügyfeleinek is postázza az iratot. Azok az adózók kapnak adószámla értesítőt,
akiknek a tartozása eléri vagy meghaladja az 5000 forintot bármely adónemben, vagy pedig 1000 forintot elérő vagy meghaladó túlfizetése van. Ezen kívül azok is kapnak tájékoztatást, akiknek a késedelmi pótlék összege szintén eléri vagy meghaladja az 5000 forintot. A dokumentum részletesen tartalmazza adónemenként az aktuális egyenleget. Minden olyan adónem szerepel az értesítőben, amelyen az adózónak túlfizetése vagy pedig tartozása van. Ezek az adatok az év során bármelyik napon figyelemmel kísérhetők az ügyfélportálon keresztül, vagy pedig a NAV mobil applikációjában. A hátralékot többféle módon rendezhetik az adózók, erről is beszélt a NAV baranyai sajtóreferense. Abban az esetben, hogyha tartozása van az adózónak, akkor az ügyfélportálon keresztül rendezheti legegyszerűbben ezt az összeget. Ezen kívül például még banki utalással, ebben az esetben a közlemény rovatban szerepeltetni kell az adóazonosító jelet, vagy pedig az adószámot. Valamint bármelyik ügyfélszolgálaton lehet rendezni a tartozást bankkártyával. Kellemesebb probléma, ha túlfizetése van az ügyfélnek. Ilyenkor ezzel is rendelkezhetnek. Az adószámla értesítőben szereplő túlfizetés esetén átvezetést lehet kérni például olyan adónemre, amelyen az adózónak tartozása van. Ha az ügyfeleknek segítségre van szüksége, hívhatják a 1819-es infovonalat. De kérhető a túlfizetés kiutalása is, ezt szintén megtehetik elektronikus kérelemben az adózók. Jelenleg több mint 1,5 millióan kapnak adószámla értesítőt hazánkban, több mint 800 ezeren a tartozások miatt, és mintegy 770 ezer magánszemély azért, mert túlfizetése van. Megújult az Arany János utcai óvoda Szentlőrincen. Az átadó ünnepséget szeptember 2-án tartották. Az év elején kezdték az energetikai korszerűsítést, mára már birtokba vették az apróságok a szépen felújított óvodát, így az oktató-nevelő foglalkozások már korszerű, kulturált körülmények között zajlanak. 196 millió forint vármegyei fejlesztésből kormánytámogatással újult meg a szentlőrinci Arany János óvoda. Hétfőn volt a megnyitó, azóta már boldogan birtokba vették az apróságok a létesítményt. Ez az összeg elegendő volt arra, hogy az épület energetikai korszerűsítése megtörténhessen. Tulajdonképpen kívülbelül megújult az óvoda, és azt mondhatjuk, hogy eddig kiváló óvodapedagógusok foglalkoztak a legkisebbekkel, mostantól felújítást követően a szülők elvárásainak megfelelő környezetet is tud biztosítani az intézmény. A beruházás számomra azért is különös jelentőségű, mert az a közösség, amely óvoda vagy bölcsőde felújításba vagy bővítésen gondolkodik, azt tervezi, az bízik a jövőben, hiszen minden egyes óvoda és bölcsőde fejlesztés az a jövőbe való befektetés. A gyermekek jelentik egy település, egy vármegye számára a jövőt, ezért örülök annak és büszke vagyok arra, hogy egy szép összefogás eredményeként Baranya vármegye szerte és Szentlőrincen is több gyermekek ellátását biztosító intézmény is meg tudott erősödni, vagy meg tudott újulni. Én azban bízok, hogy ez a vármegye és a városok erősödését is fogja hozni. Szentlőrinc és térségéből fogad kisgyerekeket az óvoda. Az energetikai korszerűsítés következtében új nyílászárok létesültek. Az épületet szigetelték, kifestették kívül-belül, a fűtés, a világítás is korszerűsödött, a csoportszobák is megújultak, ajzatburkolás történt, új beltéri ajtókat építettek be, kicserélték a tetőt is, valamint a napelemet és hőszivattyút helyeztek az épületre. Ennek köszönhetően az óvoda energia felhasználása jelentősen csökken a jövőben, mondta Molnár Judit főigazgató. Ez az óvoda komoly múltra tekint vissza. Ez az óvoda nagyon régmúlt tekintre vissza, több mint 100 éves, ugye nem ez az épület, hanem a régi épület még. Szentlőrincen ez volt az első óvoda, majd ezt követően 1977-ben épült a székhely intézményünk a Liszt Ferenc utca 2-ben, és jelenleg itt most 3 óvodai csoport működik, és 75 gyermek jár ide az intézménybe. A szentlőrinci óvodásokon kívül Kacsótáról és Csonka-Mindszentről járnak ide gyerekek. A megszépült, korszerűsödött 21. századi óvoda a szülők és gyerekek igényeit most már kielégíti. Rövid híreinkkel folytatjuk a híradót.
Táborozók gyújtottak tüzet az erdőben, majd értékeiket hátrahagyva elhagyták a helyszínt tegnap késő este Ígérvölgyben. A katasztrófavédelem közlése szerint a kijelölt tűzrakóhelyhez a pécsi hivatásos tűzoltók gyalog jutottak el. A társaságot nem találták, a tüzet, amelyet a fokozott tűzveszély értelmében tilos volt meggyújtani, az egység eloltotta. A táborozók ellen eljárás indult. Baranyában június 22-e óta tűzgyújtási tilalom van érvényben. Ilyenkor tilos tüzet gyújtani az erdő területeken, valamint a fásításokban és az ezek 200 méteres körzetében lévő külterületi ingatlanokon. A tilalom, amely vonatkozik a parlag és gazégetésre is, kiterjed a tűzrakóhelyekre, a vasút és közút melletti fásításokra is. Titkos bankkártya terminállal próbálta eltitkolni bevételét egy vállalkozó, írja a NAV. A szálláshely szolgáltatónál a termékértékesítések jellemzően feketén történtek. A vásárlásokat a nyugta számla helyett mindössze a terminál nyomtatta, hőpapír igazolta. A cég által bejelentett Magyar Hitelintézetnél vezetett bankszámla adatai nem egyeztek a bankkártya termináljából származó vásárlást rögzítő igazolás adataival, ezért egyértelmű volt, hogy a vállalkozásnak van egy másik, az adóhivatali nyilvántartásban nem szereplő bankszámlája is. Az ellenőrzés során kiderült, hogy a terminálhoz külföldön vezetett pénzforgalmi számla kapcsolódik, melynek adatai szerint a számlán jelentős volt a pénzforgalom. A NAV a feltárt jogsértés alapján összesen csaknem 2 millió forintnyi mulasztási bírságot szabott ki, és a számvitel rendjének megsértése miatt feljelentést is tett. A régió híreivel folytatjuk. Másfél millió diáknak kezdődött meg hétfő reggel a tanév az általános és középiskolákban. Somogyban is iskolapadba ülhettek a gyerekek, a Boglári Általános Iskolában 200 diáknak csengettek reggel 8 órakor, és rendben elindult a tanév a Fonyódi Mátyás Király Gimnáziumban is. Igyekszem majd megtanulni mielőbb az ABC, és meglepem az anyukámat, én olvasok majd mesét. Mintegy 200 diáknak kezdődött meg a tanév a Boglári Általános Iskola alapfokú művészeti iskolában, közülük 36-an elsősök. Mi leszünk az első B-sek? Nem fogjátok elfelejteni? Nem. Tehát az első B osztály. Mindenki most oda leült a helyére, és arra kérlek benneteket, hogy nézzük meg azt, hogy mi van az iskolatáskátokban. Például keresse meg mindenki a tolltartóját. Izgatottan várták az első tanítási napot a kisdiákok, akik nem csak új tanszerekkel, hanem szülői jó tanácsokkal is érkeztek a Boglári intézménybe. Ugye tanítónénire kell figyelni? Hát arra a tanórára. Meg hogy jó legyen az iskola, meg jól viselkedje. Mit szeretnél leginkább megtanulni, vagy mi az, ami nagyon érdekel itt a suliban? A számok meg a betűk. A vakáció kezdetével nem ért véget a munka az iskolában, hiszen egy kisebb felújítás ekkor kezdődött meg. Az önkormányzat, illetve tankerület segítségével teljes körű vizesblokk felújításunk van, 25 millió forintos beruházás. Szülői támogatással pedig parketta felújítás, valamint a termekben tisztasági festés is történt. Az első napok az ismerkedéssel telnek, hiszen nem csak az első osztályosoknak új a környezet, hanem több felsőbb osztályba is érkeztek új diákok. A Balaton-Boglári intézménybe három új pedagógus is érkezett az új tanévre. Mint az iskola igazgatója elmondta, a helyi önkormányzat idén is segítette a családok iskola kezdését. A tankönyveket a kormány ingyen biztosítja, a füzeteket pedig az önkormányzat támogatásával kapjuk. Már a tavalyi évben, illetve több évvel ezelőtt elkezdődött ez a projekt, és hála Isten idén is folytatódott. Ez pedig már a Fonyódi Mátyás Király Gimnázium, ahol több mint 500 diák kezdte el az évet. A 9-esek 142-en vannak. Jó, Egyes Roland. Jó, Roland, honnan? Gazdasági tagozatra jöttem, és Balatonfüredváron. Az első nap általában még nem tanulással, hanem az újak számára ismerkedéssel, illetve élménybeszámolóval telik. Kettől azonban már mindenkire munka és néhány új szabály is vár. Sok minden történt a nyáron, felújítások történtek a nyári karbantartás során, több épületrész megújult, egészségügyi festés történt,
illetve változtak a törvényi környezet is változott, és ennek megfelelően átalakítottuk az alapdokumentumainkat. Mint minden tanévelé most is nagy várakozással tekintünk, bízunk abban, hogy ki tudjuk hozni a lehetőségekből a lehető legtöbbet, a diákok és a tanárok egyaránt, ezen dolgozunk. Fontos változás az iskolákban, hogy a diákok nem használhatják mobiltelefonjaikat a tanítási idő alatt. A legtöbb intézményben már reggel összeszedik azokat, és a fiatalok akkor kapják vissza, ha már nincs több órájuk. Bár az iskolai tanév kezdetét vette, ez az időjáráson egyáltalán nem érezhető. Így vannak olyan intézmények, ahol rövidített órákat tartanak, amíg tart a kánikula. Szeptember 2-án, hétfőn a nyári szünidő után ismét becsengettek, elkezdődött a 2024-2025-ös tanév. A Tolna vármegyei rendőrök minden reggel egész szeptemberben felügyelnek az iskolásokra és a közlekedőkre. Szeptember 2-án hétfőn a diákok visszatértek az iskolapadokba. A hónap egészében rendőrök és polgárőrök segítik az átkelést a zebrákon az iskolába igyekvő gyermekek és szüleik számára. A hatóságok, ha szükséges, forgalom irányítással az autósoknak is segítséget nyújtanak. Nyári hónapokban egyre kevesebb autó volt az utakon, tekintettel arra, hogy nem voltak a gyerekek iskolákban, óvodákban, viszont a mai napon tömegével tapasztaltuk azt, hogy autósok tömkelege az iskolák előtt állt meg az iskolák bejáratánál, sőt még iskolák udvarába is behajtott annak érdekében, hogy a gyerekét minél biztonságosabban tudja az iskolába eljuttatni. Ez viszont nem minden esetben jó, és nem minden esetben baleset megelőzési szempontból nem jó, hiszen nem feltétlenül szükséges az, hogy a szülők a gyerekeket az iskola kapujában tegyék ki, ráadásul esetleg a csomagtartóból előszedjék még a táskát is, és így akadályozzák a forgalomnak a gördülékeny haladását. Fontos tehát, hogy a szülők ne közvetlen az iskolák előtt vagy az udvarban álljanak meg, mert így legrosszabb esetben tolatásnál akár a gyerekeket is elüthetik. A gyerekek figyelmét pedig arra szeretnénk felhívni, hogyha esetleg gyalogosan közlekednek az iskolájuk felé, akkor ne zajszűrős fülhallgatót használjanak, amikor az utakra lépnek, hiszen ennek során esetlegesen akár tragédiával végződő baleset is történhet, hogyha féktávolságon belül lépnek a zebrára az autósok elé. A rendőrség egyben szeptember 2-án elindította iskola példa elnevezésű kampányát is, melyben elsősorban a sajtón keresztül szeretnék eljutatni a biztonságos közlekedéssel kapcsolatos információkat a közlekedők, szülők és gyerekek felé. A rendőrség televíziónk szerkesztőségében egy ajándékcsomagot is átnyújtott számunkra, melybe baleset megelőzési eszközöket helyeztek el. Nyugodtan tekintsük meg, hogy mi van benne. Van benne egyébként egy QR kóddal ellátott kis leírás, amit elvárások vannak, és nyilván ez szülőknek, pedagógusoknak és a sajtó képviselőnek is szól. Ismét megtartották a Puliszka Fesztivált Pakson több év kihagyás után. Az esemény legfőképp magáról, a puliszkáról szólt. Különböző puliszkához köthető székely ételeket kóstolhattak meg a kilátogatók. A szervezők emellett sokféle kísérő programmal is készültek. 2019 után ismét megrendezték a Paksi Puliszka Fesztivált. Az eseményre számos székelycsoport ellátogatott. Mindenféle puliszkás ételeket lehet itt kóstolni, tehát nem csak puliszka van, hanem ami puliszkához köthető. Tehát itt az erdélyi tokánytól, ami hasonlít a pörkölthez egy picit, de nem is pörkölt. A sajtos tallér, ami kukoricadarából készül, a túrógombóc, a túrós puliszka, lekváros puliszka, szilvár lekváros, aztán szalonnás, sajtos puliszka. Az Erdélyből elszámazott magyarok is elkészítették hagyományőrző ételeiket Pakson. Eljöttünk egy kicsit a Puliszka Fesztiválra, a puliszka az kedvenc eledelünk. Azt mondják román eledel, de nem osztom teljesen ezt a véleményt, ugyanis én néztem utána a történelembe, és azt mondják, hogy nagyon régen a székelyek ezt már használták, a puliszkát. Amit mi főztünk, készítettünk, kicsit mást akartunk, túros puliszkát szoktunk mindig otthon egyszer tejjel esszük a puliszkát, forró puliszka hideg tejjel, és utána túros puliszka, mi Erdélyben így szoktuk ezt meg. De ugye mi is kupálódunk, úgymondva erdélyesen, és láttuk, hogy van olyan lehetőség, hogy aki mondjuk lisztérzékeny, annak egy puliszka alapra helyezzük ezt a pizza feltétet, minden más olyan, mint az eredeti pizza, és akkor ugye ezt kell egy kicsit megsütni, rásütni. A Mics nevű székelyfogásnak is nagy sikere volt ezen a napon.
marhából és sertésből készül. Fűszerezése kicsit intenzívebb, mint a csevapcsicsnak, és nagyon finom. Amellett van kis vékony kolbászunk, hasábburgonya, töltött káposzta, és egyéb finomságok elől a pulton. Táncos fellépések is színesítették a fesztivált. 2013 óta Kosnás Árpád Fülöp-Feres díjas táncos, a koreográfusunk és vele. Hát tulajdonképpen egész Kárpát-medencéből tanultunk táncokat. Amit most jelenleg bemutattunk, az egy sárközi tánc volt, egy felújított sárközi tánc, illetve egy szatmári koreográfia. De ezen kívül bukovinai, moldvai, felvidéki táncokat is táncolgattunk. Hát mindegyik, ahogy a 13-at, ami eltelt folyamatosan. A mesemondás is nagy hangsúlyt kapott az eseményen. Hogy lenne belőled pörkölt, te ördög, te átok, s nyomatékul botjával reávágok. Mód felett mulattatta népet a látvány, s most valaki hozzájuk lépett. Pörköltet mondod, bátyám? A rendezvény célja a kapcsolatok ápolása és a hagyományőrzés volt. Híradónk végén baranyai témáink még egyszer, röviden. A rendőrség megszüntetné, a politikus folytatná, pécsi ingatlan csere és hűtlen kezelés. Több mint 800 ezeren tartoznak a NAV-nak, adószámla értesítőket küld a hivatal. Megújult a Szentlőrinci Arany János óvoda, energetikai korszerűsítés a Kisdedóvó intézményben. Becsengettek, megkezdődött a tanév az általános és középiskolákban. Szerdán forró, napos időjárás jön, kevés fátyol és gomoly felhővel. Csapadék továbbra sem várható. Helyenként élénk lehet a keleties szél. A csúcshőmérséklet ismét eléri a 34-37 fokot. Friss hírekkel legközelebb holnap este jelentkezünk. Mára köszönöm figyelmüket, viszontlátásra!